My name is Doug Levine. I'm a physical therapist in the U.S. in Texas. Doug Levine vagyok, Texasból jöttem, és egy fizioterapeuta vagyok. I work with Cure Duchenne, which is a nonprofit organization to provide education, research funding for Duchenne muscular dystrophy. Cure Duchenne-nél dolgozom, ami egy non-profit szervezet, és azért dolgozom, hogy az edukációt, a támogatást tudjam közvetíteni. And I work with kids with Duchenne muscular dystrophy in a variety of settings. I see kids in the home. I also go to the schools and see kids there, and I also work in a multidisciplinary clinic. Több helyszínen dolgozom a Duchenne-es gyermekekkel, otthonukban, intézményekben és a klinikákon is. Really honored to be here today. I appreciate it, the Healing Goodwill Foundation, for hosting us. It's really a thrill and an honor to be here, and I hope that we're able to provide you guys some more information to better practice with kids and adults with Duchenne muscular dystrophy and provide the best care. Nagyon örülök és hálás vagyok annak, hogy itt lehetek. Köszönet a Gyógyító Jó Szándék Alapítványnak is. Azt remélem, hogy ezen a mai napon önöknek hasznos információkkal fog tudni szolgálni. Hello, Jonapot. My name is Jennifer Wallace Valdes. I am also a physiotherapist and work at Cure Duchenne with Doug. Jennifer vagyok, és Douggal együtt a Cure Duchenne-nél dolgozom, szintén fizioterapeutaként. Along with working at Cure Duchenne to spread education, I have a clinic at home in Los Angeles, and all of my patients have Duchenne or Becker muscular dystrophy. Amellett, hogy a Cure Duchenne-nél dolgozom, saját klinikámon is dolgozok, ahol minden gyermek vagy DMD vagy BMD-ben szenved. As Doug said, we're honored to be here, to be invited to speak, to see your smiles. And we've been doing this almost 20 years, and we are pleased to answer any of your questions and try to help you in the areas that you want and need. Ahogy Doug is mondta, nagyon nagy megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek, és remélem, hogy fogunk tudni segíteni. Több mint 20 éve dolgozunk együtt már. So now you know a little bit about us. And Dr. Medvedsky gave you a lot of input already on physiotherapy, and it was nice for us to hear how many similarities we have between the care in the US and the care here. Medvedsky doktornőtől már hallhattak egy sor információt a fizioterápiával kapcsolatban, és nagyon megnyugtató számunkra, és örömmel hallgattuk, hogy nagyon sok közös pontunk van az Egyesült Államok és magyarországi kezelések között. Quickly before I begin, we would like to understand who the audience is a little better. So if you wouldn't mind, please raise your hand if you are affected or have a family member affected by Duchenne. Szeretnénk egy kicsit képet kapni arról, hogy kik is ülnek itt most közöttünk. Tehát megtennék, ha nem bánják, hogy felemelik azok a kezüket, akiknek van a családjukban érintettsége. Close enough. And then would you please raise your hand if you are some sort of healthcare provider for those with Duchenne? És azok, akik ebben a programban, mint gondozók vesznek részt. Wow, very nice. Thank you. Nagyszerű igazán. Okay, so let's get started. First, Doug and I would like to cover some of the basics of physiotherapy when it comes to Duchenne, because it is different than all of the other diagnoses that we treat in pediatric and adult clinics. Először is az alapokkal szeretném kezdeni, hiszen a Duchenne nem hasonlítható egyéb más gyermekgyógyászati vagy egyéb fizioterapiás kezelésekhez. So one of the first things that we stress a lot, and we also heard it from your doctor, is that we don't want to overwork muscles. The muscles are very prone to damage, and overwork could make this much worse. A legelső és legfontosabb, amit mindig is hangsúlyozunk, hogy nem szabad túl
túlzásba vinni a gyakorlatokat, hiszen az izmok azok nagyon érzékenyek, és minden negatív hatással is lehet erre. And we're not just speaking of strong strength training, also repetitive activity can cause muscle damage because it fatigues someone, making their muscles more prone to damage. Akkor, amikor erősítésről hallhatunk, vagy egy nagyon sokszori ismételt gyakorlatról, akkor annak a veszélye fennáll, hogy az izmok megsérülnek. One of the things that we do as physios is not just look at a single activity, but we look at all the preferred activities that are required in a day and try to figure out which ones are harmful or at what point it's too much. Fizioterapeutaként nem csak az egyes gyakorlatokra koncentrálunk, hanem meg szeretjük nézni azt, hogy egy nap folyamán milyen aktivitásokban vesz részt a gyermek, és ebben hogy érhetjük el akár a kifáradás pontját. And this is true in all stages of Duchenne, but we get a lot of questions about the younger boys who are running a lot, playing, don't look tired. Those are the children that we also have to think a lot about their daily routine, their weekly routine, and are they actually tolerating that much activity? Ez, amit az előbb említettem, ez minden szakaszára érvényes a Duchenne-nek, de mégis nagyon sok kérdést kapok azoktól a szülőktől, ahol kis gyermekek vannak, akik szaladgálnak, nem látszanak, fáradtnak, és nem is mutatnak ennek jeleit az elején. Mégis ezt nagyon komolyan átgondolni és átvizsgálni szükséges. Now we say don't do strengthening, don't fatigue people with Duchenne, but we do want them to do some activity. So when we're talking about the younger kids, they're doing enough probably. They run, they play all day. We don't need to add exercise to that age group usually. Amikor azt mondjuk, hogy ne csináljunk erősítő, izomerősítő gyakorlatokat, ne vigyük túlzásba, kifáradásig a gyakorlatokat, de ugyanakkor mégiscsak szükség van valamilyen aktivitásra. Ha a fiatal gyermekekről beszélünk, akkor szerintem náluk már ez megvan a nap folyamán, hiszen sokat játszanak, szaladgálnak. So when we look at a full day of activity, no matter what stage of Duchenne they're in, we need to decide, are they doing too much? How do we adapt that to make it more safe? Or are they not doing enough? Do we need to add in safe movement? Go ahead. Tehát akkor, amikor a tevékenységekről beszélünk, akkor meg kell vizsgálnunk, hogy egy nap folyamán vajon túl sokat csinálnak, túl sok a tevékenykedésük, vagy éppenséggel túl kevés. Some of the activities that are safe we'll talk about a little later, but such as swimming is less demanding and more supportive of the body, or cycling without resistance. Those types of things can be for people who aren't moving around enough and need to supplement exercise. Azoknak, akik úgy tűnik, hogy nem kapnak elég tevékenységet, mozgást, számukra az úszás egy nagyon-nagyon jó tevékenység lehet, illetve az ellenállás nélküli kerékpározás. So overall what we do is work on ways of maintaining strength, maintaining flexibility, and improving the efficiency of how someone moves. Tehát tulajdonképpen amire fókuszálunk az, hogy megtartsuk az erőt, megtartsuk a rugalmasságot, és ezzel együtt javítsuk a tevékenységüket. One thing that we want to make a really strong point is that we also always think about their social and emotional well-being. And Doug and I feel very strongly about that. If we are telling them this activity is bad for you, we have to replace it with something that they also love just as much. A fizikális tevékenységeken túl mindig szeretünk koncentrálni az ő társadalmi és jólétükre, arra, hogy társaságban legyenek, és hogyha valamit úgy tekintünk, hogy az nem jó számukra, akkor meg kell találjuk azt, hogy mi az, amivel helyettesíthetjük. Yeah. And that could include activities at school, recreation, play with siblings and peers. We find activities that keep them involved with others and
are safe for their body. Olyan tevékenységeket szeretünk nekik találni, ahol jól érzik magukat, de ugyanakkor biztonságos is számukra. Ez lehet a testvérekkel játszás, vagy az iskolában. So, I don't know why the U is there. But a physiotherapy routine will typically include some of these areas or all of them at the different stages. Tehát a fizioterápiás rutinunk mind ezeket tartalmazza. So stretching is one of the key things that we do for someone with Duchenne. A nyújtás az egyik legkulcsfontosságúbb dolog, amit a Duchenne-es gyerekekkel csinálunk. And massage by a healthcare professional or a good home routine can be very beneficial for reducing contractures in the muscles. A masszázs is nagyon jótékony hatású tud lenni, akár egy professzionális segítségünkkel, akár egy otthoni jól bevált módszerrel. Aquatics or hydrotherapy is really fantastic for someone with Duchenne for the entire lifespan. If they become water safe as a child, they can do some sort of hydrotherapy their entire life. Az úszás egész életükre kihat ezeknek a gyermekeknek, hogyha a korai életszakaszukban megszerzik a vízbiztonságot, akkor ez egy csodálatos tevékenység számukra. As I mentioned a moment ago, there are some appropriate exercises at appropriate times that a physio may prescribe. Ahogy már előbb is említettem, megfelelő tevékenységeket megfelelő időben is kell végeznünk. And we call it medical equipment. I believe the whole category is medical aids here, but there's a lot of equipment that could be involved that your physio or your physician would recommend. Ezek a gyógyászati segédeszközök, amiket a fizioterapeuták tudnak ajánlani, ezek is nagyon hasznosak. And it never ends with just consulting or working with your patient, your child, or their doctor. There's also a lot of consultations that physios can do with other people involved in their lives. És nem csak, természetesen nem csak a saját fizioterapeutáddal vagy a doktorral kell ezeket a konzultációkat megtartani, hiszen más szempontokra is nagy rálátással vannak ezek a szakemberek. And some of the examples on our list, so we in the US, we have physios in the school, but we can still consult with them if they don't understand Duchenne. Coaches, so if he loves a sport, we can consult with them to find a safe way for him to be there, participate in some way. Consulting with the medical team, especially if you don't work at that hospital, and then with the orthotics decisions that are being made. Tehát ahogy említettem, más szakembereknek, más bevont embereknek is nagy rálátásuk van, és ezért fontos konzultálnunk az iskolai fizioterapeutákkal, vagy az iskolai személyzettel magukkal, illetve hogyha ez a gyermek nagyon szeret edzésre járni, akkor az edző is egy ilyen fontos személy, és természetesen az orvosi csapat és az ortopédus. This slide here shows you some samples of videos that we have on YouTube. There's approximately 18 videos available on Cure Duchenne MD YouTube channel. A Cure Duchenne MD YouTube csatornán kb. 18 videót találhatnak, ezen a QR kódon le lehet kérni őket. And I see some of your phones, that is a QR code that should take you directly to that playlist. And on that playlist, hopefully you'll find some videos that are helpful in daily routines at home, not just physio sessions. These videos were all made so that a parent could watch it and understand what to do. A physio who's trying to understand Duchenne can watch and know what to do. It's not just physio terminology. Hát ezek a elérhető videók nem csak és kizárólag a fizioterapeuta szakembereknek készültek, hanem igazán ez egy otthoni jó rutinba is beépíthető, ez érthető a szülők számára is. Yeah. And you can just see on the slide, as I mentioned earlier, stretching is paramount important. There's a swimming one.
And there's also a massage for home video that you might like to Itt see. ez a néhány példa bemutat egy olyat, ahol a nyújtás fontosságáról van szó, de olyat is, amiben a vízes, a hidroterápiáról, illetve egy masszázs terápiáról, vagy amit otthon is el lehet végezni. And just generally on the curedushen.org website, you can find printouts of stretching, a printout of swimming exercises. So if you like a paper better than a video, those are available. Ezen a honlapon, hogyha inkább papír alapon szeretnék ezeket megkapni, arra is lehetőség van, mert ott nagyon sok ilyen kinyomtatható változat van. Great. Thank you. This is a little difficult because there's just so much information that I want to be able to provide to you, and we have to kind of condense it down to a short time. Ez egy elég nagy téma, tehát egy kicsit össze kell zsugorítsam ahhoz, hogy át tudjam adni a kellő információt. But yesterday we had the privilege of spending time with our colleagues from the Children's Hospital, the physiotherapists and the conductors, to see what they do there for kids with Duchenne muscular dystrophy and with Becker, to see the equipment that they use, to see the approach and the mindset that they use. Tegnap abban a megtiszteltetésben volt részünk, hogy a klinikánra ellátogathattunk, és megnézhettük az ő rutinjukat, megnézhettük azt, hogy milyen eszközök állnak rendelkezésükre, mi az ő hozzáállásuk a Duchennehez. And what was really, really nice to see and hear from them and what Jennifer talked about too is that the whole approach, both from the physiotherapists and the conductors, is not just focusing on the physical part of the person, but really our jobs are to increase independence, to have the kids, to have the adults lead a functional life, to lead a life that's meaningful. És nagyon jó volt látni, hogy akár a fizioterapeuták, akár a konduktorok nem csak a fizikális tevékenységekre koncentrálnak, hanem arra is, hogy hosszú távú célként valamilyen módon az önállóságra szert tegyenek ezek a gyerekek, hogy az átmenet a felnőtt korba is könnyebb legyen. So while the approach is addressing the physical part, we really want to look at how does that improve the quality of their life. És azt, hogy hogyan javulhat az ő életminőségük, hogyan lehetnek nekik funkcionális tapasztalataik. So one thing that we want to talk about, kind of a really important thing that we utilize in the US and that is utilized here, are braces for nighttime use. És most, amiről szeretnék beszélni, ezek a bizonyos sínek, amiket éjszakai használatra ajánlunk. The kids kind of from an early time, usually from around maybe the ages of 4 or 5 years old, a lot of them develop tightness at the ankles where their toes are pointing down. So using these braces for nighttime use provides them with a long-term stretch. Olyan 4-5 éves koruktól tapasztalható az, hogy a bokájuk kötöttebb lesz, és hogyha ezeket az eszközöket használják éjszaka, akkor ez nyújtást biztosít számukra. And this is just 2 examples, and there's some examples at the back. I encourage you to kind of pick them up and look at them and see them. But the one on the left side is one that is in a fixed or set position, and the one on the right has straps, so you can kind of pull for a little bit more of a stretch. Itt csak most 2 tudok bemutatni ezen a dián. Az egyik, a baloldali az, amely egy inkább fix pozícióban tartja a lábat, a másiknál a szalagok engednek egy kis mozgást is.
But this is something that we want to start. Dr. Medvedsky had spoken about this. We want to be proactive in our care. And so we don't want to introduce these braces when they're already tight, when it's, a little bit too late. So we usually introduce these early, maybe at the age of 3, to maintain range of motion or improve range of motion. Ahogy Medvedsky doktornő is említette, proaktívak, megelőzőek szeretnénk lenni ezekkel a dolgokkal, és nem akkor bevezetni már a gyermeknél, amikor már túl késő, ezért kb. 3 éves korukban már megmutatjuk nekik ezeket az eszközöket, és használjuk nekik. So the difficult thing with providing specific answers for kids with Duchenne is there's so much variability. There's thousands of different mutations and variations. So it makes it difficult for both ourselves, the doctors, the scientists to give exact answers. Nagyon nehéz speciális kérdésekre választ adni, hiszen több ezer mutáció létezik, és nagyon nagy a variációja ezeknek a betegségeknek. Tehát mind a fizioterapeuta, mind az orvos számára ez egy megterhelő dolog választ adni pontosan. But this QR code that's here, if you scan it, it takes you to what's called the care considerations that came out a few years ago. It's experts in all different fields: neurology, cardiology, pulmonology, physiotherapy, that all came together to bring forth a document and say, even though there might not be hard and fast rules, this is what we feel is the best care, and it breaks it down into to different categories. Ezen a QR kódos keresztül egy olyan oldalra juthatnak, ahol számos területet képviselő szakember ült össze, gyűjtötte össze a tapasztalataikat, és ad egy vezetőt. Nem azt mondom, hogy ez a feltétlenül biztos ötlettár, de azt gondoljuk, hogy ez a lehető legjobb, amihez ma hozzá tudunk férni. And my colleagues from the Children's Hospital are going to speak about some other areas, but we're all here. I think communication is just such an important part of the care. So please, we're here all day. If you have specific questions, grab one of us, ask us about your situation. Is this okay? Am I doing this correctly? What do you think about whatever it is? And we're happy to answer those questions for you. A nap további részében más területről is hallhatnak majd előadásokat a kollégáimtól, és arra kérem önöket, lehetőség szerint maradjanak végig velünk, és nyugodtan kérdezzenek tőlünk az önök személyre szabott gondjaival kapcsolatban, nyugodtan jöjjenek hozzánk, és tegyék fel a kérdéseket. But like I said, the physiotherapists and the conductors from Children's Hospital are here, but Jennifer and myself, we're happy to give you our contact information, whether it's through Facebook or emails, and you can email us with your questions at any time. We don't want to just come here and have one discussion and then leave. We want to foster an ongoing relationship with you guys, so that we're learning from you, you guys are learning from us, and we're providing the best care possible. A gyermekklinikáról is vannak itt szakemberek, akik szintén nyitottak az önök kérdéseire, és nekünk az a célunk itt Jenniferrel ma, hogy nem csak egy mai egynapos konzultációra vagy konferenciára jöttünk el, hanem legyen élő kapcsolat köztünk, tehát bátran forduljanak hozzánk e-mailben, hiszen ez által mi is tudunk tanulni, és önöknek is tudunk információt szolgáltatni, tehát biztatom önöket arra, hogy használják ki ezeket a kontakt lehetőségeket. Köszönöm.